Üdv! A nevem Roland. Net Roland. A Net Rolandon sok mindent elértünk. Aki nem látta a régi Net Rolandot, az nem hallt rá semmiről se. Editor elkészítette az újra töltő változatot, amely ugyanazt, sőt még többet is találhatok rajta. Ezt másik hónapfordulóra csinálta. De most másról van szó. Most az 1000. látogatásra készültünk, beszólással, mondással, valamint egy videóval. Ezúton szeretném megköszönni, hogy ennyien meglátogattátok az oldalt. Hatalmas öröm ez számomra. A cél ki van tűzve, 5000. látogatás. Ez, hogy most elértük az 1000-et, úgy jut erővel folytatom küldetésemet. Én arra születtem, hogy beszéljek nektek a bölcsmondásommal, segítse a mindennapi életeteket és életfeltételeiteket. Csak azt nem értem, hogy miért röhögtök rajta, ha beszólok. Sírnotok kéne. Na, a lényeg, hogy köszönök minden főtámogatónk, a Csak a Miénk lenne és a Facebook. További szép napot kíván Editor, Net Roland és CPT Price. Viszlát!